No, akkor második nekifutásra. Elől Haft, mögötte Ivan Müller, és most kialszanak a piros lámpák. Mielis Norvi már is helyezkedik Engsler mögött. Okosan Norvi, ez a lényeg. Itt az első törés, ez gyakorlatilag nem kanyar. Közben már valaki érinti a szalagkorlátot, Ójángot is meglökték, de mindenki tartja magát a pályán. Müller megelőzte Haffot, legalábbis egy kicsit előrébb. Most jön a második törés, és aztán a következő egyenes végén pedig ohoho, és már is ketten a szalagkorlátnak csúsznak. Kouto, Mielis Norvi előtt fordul keresztbe, de Norvi gyönyörűen kivédte, menüautóját roncsát törik, Norvi viszont megúszta. És nézzük, hogy hol érkezik hanyadik helyen. Poulsen megelőzte Norvit. Hát ez hihetetlen, hogy Poulsen mennyire jól figyel ezeknél a rajt szituációknál. Poulsen előre jött a 9. helyre, Mielis Norvi viszont nagyon nagy szerencsével és óriási lélek jelenléttel megúszta ezt a helyzetet. Óriás mázlia volt Norvinak, hála Istennek nem keveredett bele ebbe a dologba, meg hála annak, hogy egy picit elkezdett jobbra húzódni, és érzékelte azt, hogy még visszafele tolathat a Seat a keresztbe csúszás közben. Hú, nem volt egyszerű a dolog, és hát nem vagyok benne biztos, hogy nem fogják beküldeni a safety cart, mert elég rossz helyen álltak meg. Közben azért azt látjuk, hogy bár az egyenesben megelőzte Müller Haffot, Haff végül is befordult az első helyen, Müller nagyon okosan fog versenyezni, ebben biztosak lehetünk. Nem kellő neki se győzelem, se dobogó, a lényeg az, hogy a megfelelő pozíciókon pozíciókat begyűjtse és tartsa a vezetést. Mielis Norvi a 12., tehát sajnos pozíciót veszített. Itt látjuk még egyszer, és Menü és Kouto megint összeakadt. És szerintem nem vagyok biztos benne egyébként, hogy Menü nem tolt egyet Kouton itt a kanyar a törés kijáratánál. Én úgy látom, hogy még az előző sorozat balesetéből ott maradt a por, illetve a kosz, és azon csúsztak meg többen is. Hát ez nem volt azért rendesen feltakarítva ez a pálya, én úgy érzem. És nem sokon múlott nem egyébként, sokon. Hogy Oriola nem ment neki Mihály Snorbinak.